A rali időpontja kicsit szimbolikus, hiszen 2026-ban indul, és ebben az évben emlékezzünk meg a Mohácsi csata 500. évfordulójáról is. A fiatalok célja a kalandon és jótékonykodáson túl, hogy a verseny során járművükön, felszerelésükön és kommunikációjukban hangsúlyosan jelenjen meg a Mohács 500 logója és üzenete, felhívva a figyelmet a város történelmi jelentőségére és a jubileumi programsorozatra. A Budapest-Bamako rallin fogunk indulni, ami egy hatalmas nagy kaland, kihívás. Ugye Afrikában, Nyugat-Afrikában van ennek a rallinak a végállomása, nevezetesen Sierra Leone országában, Freetown fővárosban ér véget a rally. Amint említettem, ez egy nagy kaland és kihívás, de ezen túl két célt is megfogalmaztunk magunknak itt a rally vonatkozásában. Az egyik egy jótékonysági cél, a másik pedig, ahogy az autón is látszik, a matricázáson, az előttünk álló emlékév, illetve a városunk népszerűsítése, illetve kicsit felhívjuk a figyelmet mind Mohács városára, mint a Mohács 500 kapcsán itt a városban megrendezésre kerülő különféle nagyobb rendezvényekre. Jótékonysági akción belül mit értesz? Az alatt azt értjük, hogy ugye, mint említettem, Sierra Leone a végcélunk, ez egy nagyon szegény nyugat-afrikai állam, a többi is egyébként, de ugye mivel a rallinak ez a végállomása, mi elsősorban ezzel az országgal szeretnénk egy picikét foglalkozni, illetve a jótékonyságunkat elfelé szeretnénk fordítani. Ez konkrétan azt jelenti, hogy ebben az országban egy-két falusi kisközösséget, falusi iskolát szeretnénk egy picikét felszerelni különféle tanszerekkel és egyebekkel, hogy ezáltal is segítsük a helyi gyerekek boldogulását, és talán egy kicsit könnyebben boldogulhatnak ezáltal a jövőben. És hát erre szeretnénk felkérni, vagy felhívni a teljes város lakosságát, hogy aki úgy gondolja, hogy szeretne és tud segíteni, az bátran segítsen nekünk ebben, és szívesen veszünk tényleg mindenféle iskolaszert, tanszert. Többen már megkerestek egyébként ez ügyben, hogy nagyon szívesen felajánlanak, úgyhogy szívesen elfogadjuk és elvisszük Afrikába ezeket a felajánlott segítségeket. Hogyan kerültétek kapcsolatba ebben a Bamako Rally nevezetű, nem is tudom, verseny vagy futam? Hát, jó a kérdés, hogy verseny vagy futam. Van neki egy versenyrésze is, de az egy kicsikét más kategória, hogy csúcstechnikás eszközökkel érdemes elindulni, mert hát azért a terepviszonyok meglehetősen igénybe veszik az autót, és egy átlagos autót hiába is próbáljuk egy kicsikét felkészíteni, azért jelentkeznek rajta problémák hamar. Szóval a verseny kategória az nem nekünk való, mi a 4x4-es túra kategóriát választottuk, tehát lehetőségeink szerint, ahol olyan a helyzet, ott a terepen fogunk közlekedni, ahol meg esetleg nem annyira olyan, ahol nagyon igénybe venni a technikát, ott maradunk a rendes közútnál. Tehát ez a különbség, de van egyébként ilyen is, hogy Spirit kategória, ott az a hagyományos, amit szoktunk látni a Bamako Rallyról a tévében, hogy Daciákkal esetlegesen, vagy valami hasonló Trabantokkal indulnak, erre is van lehetőség. Most, hogy hányan érnek célba, azért megint egy más kérdés. Mi szeretnénk a célba érni? Ha jól tudom, akkor te egyszer már voltál ezen a Bamako Rallyn. Ez akkor annyira mély nyomot hagyott benned, hogy mindenféleképpen vissza akartál térni, vagy ez csak ad-hoc jött, hogy a Mohács 500-at népszerűsítsétek közben? Hát igazából a kettő találkozott egymással, mert én mindenképpen vissza szerettem volna térni, és most már, hogy eltelt 3-4 év, azért már egy kicsikét hiányzik az embernek ez a fajta kihívás, ez a fajta kaland. Úgyhogy mostanra érett meg az a dolog, hogy még egyszer nekivágnék, és hát ugye jövő évben lesz az emlékévünk, és a kettőt így próbáltuk egy kicsikét összekapcsolni, hogy tényleg népszerűsítsük ezáltal a városunkat. Azt gondolom, hogy ez komoly média figyelem övezi ezt a rallit, egyrészt a rajtceremónián, illetve a teljes rally idején azért több közvetítő csapat kíséri a versenyt. Most például ilyenek is lesznek, hogy ilyen kis különlegességek, hogy a Nyugat-Szaharában lesz például egy tankcsapda koncert a sivatag közepén, Dakhla város előterében. Tehát lesznek ilyen érdekes dolgok is a rally idején. Mikor indul és honnan? Kettő futam is van. Van az első, ami január közepe vége felé indul, illetve van a második, mi ezen veszünk részt, azért, hogy a busójárásról nehogy lemaradjunk. A mi rallink, vagy a mi futamunk az már 16-án hétfőn fog innen indulni Mohácsról, és hát a rallyhoz Tangerba csatlakozunk, Tanger városába, és onnan indul tulajdonképpen az igazi kihívás, az igazi kaland.
És hát ha jól tudom, akkor ezt nem egyedül fogod ezt az utat megtenni, ezt a futamot végigvenni. Igen, rajtam kívül lesz még 3 másik versenyző, 3 csapattársam, az egyiknek a neve az már ismert, Stepanev Milán, és van még 2 csapattársunk, akit a későbbiekben fogunk megnevezni, hogy kik is ők valójában. Miért titok? Nem titok igazából, csak nem szeretnénk így mindent ellőni az első körben. És hogy jött most Milán a képbe? A Milánt nagyon érdekelte ez a rally témakör, amikor ezt így először felvetettem neki, illetve korábban is érdeklődött, meg kérdezősködött, hogy milyen is volt ez a Bamako rally, milyen élményekkel gazdagodik ott az ember. És hát egyszer csak felvetettem neki, hogy mi lenne, ha ő is csatlakozna a legközelebbi alkalommal, és nem sokat gondolkodott rajta, azt mondta, hogy persze, vágjunk bele. Mi a cél avval, hogy most az autót ide kiállítottátok? Egyrészt az, hogy megismerjék a város lakói ezt a kezdeményezést, illetve megnézhessék ezt az autót, hogy hogyan is néz ki. Tegnap előtt lett kész a felmatricázása, ugye a Mohács 500 jegyében, úgyhogy ezt szeretnénk egyszer, hogy bekerüljön egy kicsit a köztudatba, másrészt pedig a jótékonysági akciónkra szeretnénk ebben jobban felhívni a figyelmet, hogy igenis lehetősége van minden egyes mohácsinak arra, hogy csatlakozzon ehhez a kezdeményezéshez, és elvigyük a segítséget Afrikába.